Vidd vissza a pumpát oda. Tedd vissza. Tedd oda le, és gyere ide. És gyere ülj ide bele a kosárba. Elmegy odáig. Csak aztán elfelejtkezik. De mondjuk még ő is visszaröhög. Meg kell venni. Tedd le a pumpát. Martin. Kölyök, elkapom, mindjárt Martin. összevágom. Rádől a bicikli, gyere ki, mert rádől a bicikli. Gyere ki, mert rádől a bicikli, gyere gyorsan ki onnan. Ez a gyerek onnan. Miért? Ó, elviszont. Hát, beszorulsz, meg rád megyünk. Na, menjünk fizetni.